próbát így sikerült elérnem a második rang 35 karakteremet a Brawl Starsban. Igen, végre sikerült. Aki esetleg nem tudná, az első R35-ös az Mikó volt, még amikor kijött. Viszont azóta ezen a Wipeout mapon sikerült elérnem a második rang 35-ös karakteremet. Aki nem más, mint Bibi lett, azóta nem is játszottam vele, nyilván nem is fogok. Nagyon. De lehet, hogy ezek itt pusoltunk Zalával, aki a csatornára mindenféleképpen nézzetek rá, gondoljatok, dobjatok neki egy feliratkozást. És nagyon egyszerűen az volt a taktikánk, hogy én felmegyek ide jobbra, a többiek általában pedig balra fel mennek. Fönt legtöbbször megpróbálok behatolni, ez legtöbbször össze is jön, kivéve most, de erről most nem beszélünk. Viszont ekkoriban a többiek már be is érkeztek, a Frankkel és a Kittel, ami elég undorító, kísérjek a mennét, és így már is egy hármas kezdésünk van, ami nagyon jó. És az a fötét fájtogatok vele, hogy nem kellett volna, hogy és majdnem meghalok, szerintem, hogy meg is fogok halni, vagy pedig túlélem, igen, túléltem, nice. Jönnek a többiek helpenni, meg viszont a mendim. Közben itt a többiek próbálják kivódni, hogy nem biztos, hogy sikerülni fog, kivéve engem, sikerül sajnos. Az én közben jövök ide újra, killököm közben a szúnyogot, akit jó Istenem megölve, és a TB-t az elég tudja kurni, meg is ölöm, nice. Közben kinyírom megint a szúnyogot, szegényke nem tudja, hogy hol van. Aztán vagyok oda beultíznak, és itt már lassan be is fogják végezni a meccset. Közben a többiek már mennek be a Kittel, és ölik meg őket, meg is halok, viszont a többiek bevégzik, igen. Ezek mellett még úgy is nyomtuk egyébként, hogy Buster, Vivi, Frank, még nem a Kittel. Ez is meglepően jól működött, meg is mutatom nektek ebből is. Na, hát jól működik a replay, az nem. Úgyhogy én felmegyek erre fele, próbálok behatolni, mert eléggé nézett, hogy sem tudtam, hogy ott van a Frank. Ezt ki kell pusolnom a Rikóra, viszont majdnem megöl, de szerencsé az alá be tudja húzni. Ezután közben a teammateim ott elintézik a enemiket. Én most sajnos nem mehetek be, mert ott van a Frank, aki nagyon könnyen megölni, ez csak egy chillelgetek. A Busternek köszönhetően nagyon jól tudjuk őket ölni folyamatosan. A Frankre nyilván Frank a counter. Én meg itt azt hiszem, pont nem élem túl, vagy de túlélem, nice. Aztán közben itt beindulok, és kiszedem a Franket, ami eléggé jó, és majdnem a izét is. Nem is szerint is a beből le, de közben a Rigot megöli Zala. Ma reggel ezt eltettem. By the way. Megöli a Mr. P-t is, de még a Frank is eléggé kemény elrak minket. Viszont aztán lehozzuk, úgyhogy ez is meglett. Viszont szerencsére nem csak replay felvétel van, azt is mindjárt be fogom nektek vágni egyébként. Viszont én ezt a arra voltam neked kíváncsi, hogy milyen enemik ellen játszottunk. Mert oké, hogy én meg oké, hogy milyen 80-kások vagyunk, meg 70-kások. Viszont egyébként enemibe soda jókat kaptunk ki egyébként. Tehát hogy ha 70-60-kár. Na igen, tehát volt például ilyen, amikor ilyen full retek magas tímeket kaptunk ki. Tehát hogy így. Aztán meg volt olyan, amikor ilyeneket kaptunk ki, tehát hogy egy furrandom, hogy amikor mondja a matchmaking. Ezek valószínűleg mini akok egyébként, szinte fixen egyébként. Egyébként amúgy még egy gyors info, hogy körülbelül olyan 870-ről indultam, és onnantól haladtunk föl, csak azért már sajnos nincs meg replaybe, úgyhogy egyébként azért eléggé nagy szép tudva voltunk. Viszont akkor nem húzom tovább az időt, nézzük meg felvételt, ami itt is fel, igen, lehet nem lesz a legjobb minőségben, de hát ez van. Itt vagyunk, srácok, egyetlen egy gémre vagyunk ebben a felvételben. És sajnos a játéknak azt egy hangja, hogy nem veszi fel az én hangomat, nem tudom miért, de nem veszi fel, úgyhogy itt utána fogok kommentálni. És egyébként igen, még azt is akartam mondani, hogy már ennyi kupon és eléggé hosszú matchmakingeink voltak. De akár volt ilyen 2-3 perces matchmaking is, ami egyébként eléggé érdekes, milyen 950 kupon nem kéne. De hát, ja. Na de viszont nézzük. Jó, mondjuk itt eléggé easy teamet kaptunk itt, hogy ezek ellen még biztosített van, hogyha nem nyerünk egyébként egy ilyen kompan. Igen, itt fölmegyek ugye egy jobb fel, mint mindig. És ugye így nézett ki az én szemem meg az egész. Ugye egyébként nem tudom, miért nem mentem be. De ne is kérdezzétek egyébként, de a többiek már elintézik ott fent a dolgot. Itt már be is megyek, és nem tudja Piper, akit meg is öltem volna, hogyha nem lökött volna el. És ott utána pedig itt elüldözöm a Gromot, amit egyszer megkaptam, hogy az a plusz egy kill. Itt már 4-0-ra vezettünk igazából. Már 6-0, az aléket nagyon ketté raktak mindenket, a Kitty Frank az nagyon OP az a kombó. Pedig én megpróbáljuk, hogy beindulok, megölni a Piper-t, és tudom, hogy nem fog sikerülni, viszont mégis csak meg tudom ölni. Én valamelyik megölök az utolsó elemét, és így tettem meg Bibivel rang 30, guys. És ott van rang 30, Bibivel, itt van, ennyi, sikerült. Így Zalaiknak is ugye meglett a Frank rang 30, viszont, gondolom esetleg valakit, gondolom pár embert érdekelne a reakcióm, hogy megmutatom nektek azt is egyébként. Szóval ez volt a reakcióm az 1000 kupára, kicsi visszafogott, de ja. Ott van, második R30, nektek meg a rengeteg időt. Let's go. Igen, pont ennyi. De én attól függetlenül, hogy örülök neki is, hogyha nem éppen vagyok adtam volna a kalba, akkor azt elkezdtem volna ordítozni, de nem. Úgyhogy srácok, ennyi is tett volna ez a videó, remélem tetszett nektek, találkozunk legközelebb, úgyhogy, ja, no de viszont akkor, sziasztok!